A felmérések alapján minden 5.-6. nagyjából 150 ezer nemzőképes korú pár fogamzásképtelen ma Magyarországon. Az egészségügyi világszervezet definíciója szerint meddőségnek azt nevezzük, amikor a rendszeres, védekezés nélküli szexuális élet mellett egy éven belül nem történik meg a fogantatás. Ennek elmaradásában a férfiaknak is ugyanolyan szerepük lehet, mint a nőknek. Egyrészt lehet fejlődési problémák, itt gondolva a hereleszállási zavaráról, esetleg a spermium képzésével, valamilyen nemi szervek gyulladásával, fertőzésével járó probléma, hormonális, genetikai probléma, szexuális probléma, daganatos betegségek, bizonyos betegségek, mint például a citosztatikum, bizonyos vérnyomáscsökkentők is okozhatnak ilyen problémákat, rendszerbetegségek, immunbetegségek. Előfordulhat, hogy mindkét fél problémás, sőt az is, hogy semmilyen problémát nem találnak a szakemberek a háttérben. A mielőbbi, akár gyermekkorban történő felismerés azonban nagyon fontos. A fogamzó képesség ugyanis biológiai óraként ketyeg, a nőknél 35, míg a férfiaknál 40 év felett, mint egy felével csökken annak az esélye, hogy gyermekük lehet. A férfi meddőség témájával ma már egyébként rengeteg fórum foglalkozik, és az urológusok is azt tapasztalják, hogy egyre több érintett jelentkezik náluk. Őket mindenek előtt 4 alapvizsgálatnak vetik alá, amely egy mélyreható kortörténettel kezdődik. Természetesen bejön a beteg, elsősorban kikérdezzük, ugye a kor, pontosan a női és a férfi kor, ugye, mint említettem, 25 éves kor a fogamzó képesség csúcsa, ezen kívül bármilyen nagyobb betegségek, családi anamnézis, mióta van a pár gyermek nélkül, esetleg korábban volt a szülések, vetélések, illetve van még párnak van-e már gyermeke. Ezt követi a fizikális, az ultrahang és sperma vizsgálat, majd maga a kezelés a kiváltóktól függően. Elképzelhető, hogy az életmód megváltoztatása megoldja a problémát, de akár műtétre is szükség lehet. A férfi meddőség mögött húzódó egészségügyi problémák időben felismerve jórészt kezelhetők, ezzel pedig családok ezrei kaphatják vissza az esélyt a gyermekvállalásra. 2019. december óta már valamennyi meddőpárnak az állam finanszírozza a szükséges kivizsgálást és terápiát, beleértve az orvosi beavatkozásokat és a gyógyszeres kezelést is.